Na, hát egy FPS játékot fogunk bemutatni, aminek címe World War 3, azaz Világháború 3. Alcíme Harc a terroristák ellen. Ez a játék bejelentkező képernyője, amiből majd mehetünk tovább. Nincs semmi, csak elindítottuk a játékot, ennyivel kezdődik. Se grafikai beállítások, se semmi. És nyomtunk egy entert. Lőnek ránk! De nem tudjuk, hogy mi van, ez most már amúgy nem először játszuk, szóval már tapasztaltak vagyunk, és tudjuk, hogy mi történik. Eddig nem tudtuk. Itt egy AK, amit fölveszünk, de nem fogja semmi. Nem baj, erre majd később. Megyünk és lövünk. A lövésnek nincs hangja jelen pillanatban, majd lesz. Csak ez a síri hülye iraki zene megy, ami hihetetlenül bosszantó egy idő után. Igen. Már. Irányítani, amint látszik, nem lehet. Tehát futunk és nem tudjuk, hogy lehet. Ott az egy fákja, ami világít, nagyon szép. Az egész barlang, miközben látjuk, hogy lövünk, robban hátul valami. Iszonyatos effektek, hihetetlen mozdulatok. De azt meg kell jegyeznünk, hogy aki játszott, most mondjuk, hogy kicsoda, ez nagyon nehéz. Tényleg lehetetlen irányítani magát a játékot. A hely egy barlang, ami ilyen kocka. Beleakadtunk a szőnyegbe! Hát a szőnyegbe beleakadtunk. Na majd itt visszatérünk egy kicsit a grafikai részletekre. Itt a fák megint közelről, hihetetlen, komolyan mondom. Ott egy ellenfél, oké, meg is van. Lesz még egy, itt is van egy. És itt a fákja bug. Már csak úgy hívjuk, hogy fuck bug. Hihetetlen! Tököm tudja mi az, ami a levegőben világít. Jó, itt egy zárt ajtó. Most fussunk vissza megölni az ellenfeleket. Oké. Ott egy valami fej, hogy nem jó. Hát a fej az eltűnt onnan, nem tudjuk, hogy miért. Kilóg és elesik, mint ahogy ezt történette a többi társa is. Mert ugyanúgy halnak meg. Jól, megyünk tovább. Ott egy ember van, ha minden igaz. Igen, ott is. Ezt lelőjük itt. Mehetünk tovább. Beleakadtunk, nem akartunk futni, futott magától, nem probléma. Őt is lelőttük. És eddig jutottunk a játékba. Nem tudjuk, mit kell csinálni. Állunk, lövünk. Vége a játéknak, nem lehet beljebb menni. Itt elakadunk, néha belemegyünk a dobozba. Na, itt a doboz. Most mi forgunk, vagy a fegyver forog, mert én úgy látom, hogy mi forgunk a fegyver körül. A doboz az így összemegy, ha közelebb megyünk. És zseniális. Itt kéne tovább menni, mert mintha arra lenne valami, de nem lehet tovább menni. Itt vége. Hát tényleg. Akkor egyelőre fogalmunk nincs, mit kell csinálni. Ezt majd későbbiekben megpróbáljuk kideríteni tényleg. Hát elnézéseket kérjük, mi pillanat. Jó, aztán itt még ne kezdjünk majd. Most a szép kis bugokat szeretnénk bemutatni, de hihetetlen, ezt látni kell. Most oda megyünk az asztalhoz, és az a mécsesbe, vagy mi a tököm kínjába, az a hihetetlen, mint egy GIF file az interneten, olyan. Azt menjünk vissza, mert találtam egy nagyon jó csajképet. Na és a flash lámpa, hát beszarás, hogy milyen kidolgozottság. És itt a kalendár. Valami, nem tudom mi van oda kiírva. Mindegy. Gyönyörű. A helikopter, amivel hoztak minket. Irakba, sivatagba, hó van. Hihetetlen ezek a megoldások. Azt menjünk, mert végül is rájöttünk, hogy hogy lehet tovább jutni. Nem erre kell menni. Itt szét kellett lőni itt egy hordót, pedig azt lőttük előbb is, de nem robbant. Ott volt a hordó. Igen, na most menjünk tovább. Lőnek, igen. És hát nem sokára itt lesz a pálya vége. Ha jól emlékszem. Meghúzzuk a kart. Jó, nem tudjuk itt mi történt, de mi okosak vagyunk és kitaláljuk, hogy kinyílt az ajtó odakint. Jól van, megyünk tovább. Próbálunk visszatámolyogni. Nem egy egyszerű dolog, ez is kihívás a játékba. Rendben. És itt az ajtó, és... Haha, kinyílt az ajtó. Elnézzünk balra. Hoppá, rögtön tudja, hogy itt vagyunk. Elnézzünk jobbra. Hoppá, ez már nem is volt ideje lőni.
Rendben, megyünk tovább, és azt hittük, az ott egy ember a a hordó tetején, igaz, nem szokott a hordó tetején ember lenni, de mégis a hordó tetején egy ember. Hát akkor tényleg jól gondoltuk. Rendben, itt a hordó, felszedjük az életeket, mindent. Találunk egy szobát, ez a barlang, ez hihetetlen amúgy. Jó, megyünk tovább. Nagyon sokan vannak, itt történnek a dolgok, és mindet leírtottuk, kivéve egyet, de már azt is. És hihetetlen ezek a diszkó effektek, hogy így villódzanak, de nem tudni, hogy mi, de azért villódzik. Hihetetlen. És mission complete! Kitűnő rockzene közepette, átvittük a pályát, Kill the Osama! Na, új rejtélyek, következő pálya. Hihetetlen, most nem tudjuk, hogy mi van, és Következő pálya. következő pálya, hát... Hogy Vagyunk. kerültünk ide? De hol vagyunk? Hol vagyunk? Egy dobozba? Vagy mi ez itt körülöttünk? Egy téglalap? Hihetetlen. felhő. Felhő effekt, Crytek Engine. Tényleg, felhő. Hát ez minden játékban ilyen, mert ezt nem lehet jobban megoldani, nem baj. És a sivatag kellős közepén Irakba, hó, Jó. beleakadunk az ágakba, most elméletileg Oszamát kéne kinyírni, ott egy gépágyús, Amúgy nagyon kevés töltényünk van, szóval nem tudom, hogy ennyivel hogy lehet megoldani. Jó, lövünk, jó, odébb ugrik a csávó, így nem probléma. És mindenkit sikerül lelőni, már úgy gondoljuk minden oké. Erre itt van még balra, nem probléma, ezt is lelőttük. És most befutunk az életé, meg a történés, és megjelenik Osama! egy lovon, egy helyben rohan. Lőjük! És hihetetlen! Hova kerültünk? új pálya, vagy mi ez? Mi ez? Megöltük Osamát? Főellenség volt, vagy mi? Nem tudom, megyünk tovább. Itt vannak az emberek, lövünk. De erre nincs mit már mondani. Hagyjuk ebbe ezt Itt kezd az embernek az agyan. Itt menni. Most hol vagyunk? Mi van? Itt van. És felrobbanunk. Jó, köszönjük szépen. Ennyi elég. Nem bírtuk tovább játszani ezt a játékot, mert lehetetlen. Tényleg újra kezdhettük volna az egészet teljesen előről, de nem volt kedvünk hozzá, mert save game nincs persze a játékhoz, még véletlenül se. A Windowsba találta egy save file, de nem működik. Szóval nem probléma. Be lehetett hívni egy helpet, amiben az R betűvel kiderült, hogy újra lehet indítani a pályát, úgyhogy ha valaki megpróbál véletlenül, lenne olyan hülye és megpróbálna újra tárazni egy fegyvert, akkor újra indul a játék, ugye ezt ne próbáljátok ki. Hát igazából ennyi lenne. Öltük a terroristákat, abból néhány úgy nézett ki, mint egy cowboy, és végül is nagyon jól szórakoztunk, tényleg. Hát ez kész. Hát még annyit erről a játékról, hogy kiadója nem tudni, hogy micsoda. Nem tudok mást én sem mondani. Kikészültünk ettől a játéktól. Szó nincs rá. Megvolt az év legszarabb kamionos játéka, itt az év legszarabb FPS játéka. Köszönjük! ZMX-et és Reflexet hallották. Császtok!